Sosem vagyok én boldogabb, mint hogyha egymagam a fűbe rejtem arcomat. Smélázok gondtalan. S halván a föld lehelletét, hogy lázasan remeg, megértem, mit tesz a beszéd, ráhajtva a keblemet. Törjön föl a rúd dőre gőg a csillagokra bár, hozzád jövünk utóbb, előbb, és elborít a sár. Én földanyám, én mindenem, te szültél egykoron, s vihar szavad bús intelem, te rengeted porom. A föld keblére fekszem én, a földre jó közel, nézd, jó anyám, fiat szegény, csüggedve átölel. Te soha se jövő és soha se beszélő. Nem kell-e szólnod, mond. Nincs semmi híram onnan, hol fejfa és kereszt elvész a sűrű lomban, és sír a táj. Én tudtam, hogy közöny, s merev csönd van az ében, de hogy ilyen soká tart, azt most meg nem értem, és fájva a fáj. Alvó, emeld lassan nehéz és hosszú pillád, s a végtelen felé táguló nagy pupillád szögezd felém. Most a palicsitó úgy fénylik, mint az ólom, és a belindeken s vad farkas bogyókon alszik a fény. Ha jól siess, szíved még egyszer megszakadtán, ha hosszan bolygasz a Ciril betűs szabadkán, s nem értenek. És űznek majd tovább, idegen bús hazádban, zsákutcán és közön idegen és hazátlan kísértetet. Itt nyisd be csöndesen, isméred a kilincsem. Tudod, hogy portámon és a szívemben nincsen semmi gonosz. Mert nem felettelek, a füllet estben úszó, ablakból fölsíró homályos hegedű szó eszembe hoz. Így látlak mindig én, édes fiatal orvos, fehér köpenyben a kavicsos és porondos kertudvaron, de jöjj akárhogy is, vérrel, sárral telélek, férgek gyűrűivel, ha láttodra félek, eltagadom. Lásd, itt leülhetnél, nincs bontva még az asztal, kávé, dohány és rum vár mérgező malasztal, s a múlt, a csend. Halkan beszélgetnénk, elmondanám, mi történt, s fölfedném szótalan a fájó néma örvényt, a névtelent. Síró Hungáriánk ma porban fekszik árván, fölötte az átok, mint fekete szivárvány, gyászt bontogat. Jaj, megmutatnám én a szívem is e szörnyet, mely nappal céltalan halott vágyakra görnyed, s éjszaka sír. Mert életem felén nem is vagyok, de látszom, s reggel, ha öltözöm, csak játszom, egyre játszom, és vár a sír. Te a halálé vagy, zarándok az árnynak, ki bátran indultál, kapudat megtaláltad az éj felé, de én, jaj, itt vagyok a fényben, és hitetlen, feledve önmagam, jajokba fulva lettem az életé. Ivott bort jócskán, de azért nem nagyon tántorgott. Sietni akar tulajdonképpen, de nem tudta, hogy merre.
és a mámor lassan kiszállott a fejéből. Megállott. Az erdőben volt, és borzasztó rémület és aggodalom futott rajta végig. A fák körülötte és távol, jól hallotta, összesúgtak. Iszonyú tervet szőtt ellene a sötétben meghúzódó, őt eltakaró erdő. A fák, a bokrok, a fű, a virágok, mint szövetkezett aljas gonosztevők fogták körül, és nem eresztették ki maguk közül. Menekülnöm kell, gondolta, de rögtön tudta, hogy lehetetlen. Hideg izzadás ütött ki a hátán. Azt tervezte, hogy fölmászik egy fára, kidugja a fejét a levelek közül, és azután így menekül. Mert más út nincs, tudta jól. Nem ereszti az erdő. Csapdába került. De lemondott a tervéről. A fa, amelyen ki akarna jutni a tiszta, szabad térbe, a világos üde éjszakába, ez a fa is cinkos. Letörne alatta. Levegő után kapkodott. Nem akart még belenyugodni a rettenetes bizonyosságba, amelynek elkerülhetetlen közeledését minden csepp vérével érezte. Hideg vér, szólott magához. Teljes szélcsend. Megállott és hallgatta, mint távol az erdőben valaki éppen abban a pillanatban megáll. Elindult. Az is elindult. Hallgatózik. Az is ugyanezt teszi. Kiáltani és énekelni akar, de összeszorult a torka. Düregerjedt. Kiáltani akart. Adja ki neki az erdő, hogy elpusztíthassa. Nem kiáltott, mert világosan érezte, hogy nem ölné meg. Nem bírná. Az csúfosan legyőzné őt. Vánszorgott ide-oda. Nem is gondolt arra, hogy az utat megtalálhatja. Kitárta karjait irtóztató tehetetlenségében, a homlokán hideg verejték ütött ki, imádság szólamait alakította át, a gyufáit azonban nem merte meggyújtani. És most érezte, hogy valami történt. Az erdő lassan kezdett összeszorulni körülötte, mintha agyon akarná nyomni. Az pedig csendesen a háta mögé lopózott. Végezni akarna vele, gondolta kétségbe esetten, s visszafordult, hogy birokra keljen az ismeretlen rémmel, de az már akkor a háta mögé került. Kínozni akarnak, mormogta kétségbe esetten, és megtörölte verejtékes homlokát. Hallotta, mint a levelek suttognak, a vénfák csendesen tanácskoznak a gyalázatos és furfangos tervről, melyet végre fognak hajtani ellene. Megfenyegette az erdőt, reketten ordított. Erdő! Elveszítesz, eltemetsz, de... Itt elakadt a szava. Szorongása majd lerogyasztotta. Hallotta, mint az a rém villám gyorsan szaladgál körülötte, mint ahogy a saskesejű kereng áldozata felett. És az erdőne pillanatban hideg szélroham vágtatott keresztül. Tisztán kivette, amint rákiabált a sötétség, véged van! És a fák súgták, véged van. Széttárta karjait, hogy neki menjen az erdőnek. Rohanni kezdett néma lihegéssel, hallotta, mint az utána ered csendesen és gyors futással. Kettőzte a lépést. Menekülök. Elfutok, elfutok az erdő elől, gondolta. Beleütközött egy nagy fába, körülölelte és meg akarta rázni, kitépni és legyőzni. A fa rémségesen megreccsent, és eldőlt. Görcsösen, diadallal kapaszkodott hozzá, de az lenyomta őt a földre, összelapította a koponyáját és mellkasát.
A fején és oldalán csurgott a vér. Az erdő földje mohón fölitta. Az erdő hallgatott az éjben, mint egy bűnös. Fekete csöndesség ömlött a leveleken, s a csillagok elbújtak. Ott állott a ledült fa mellett. Nézte a hideg holttestet egy ideig. Azután elsietett.